Én is üdvözlök mindenkit. Nekem annyi bizonyságom lenne, hogy ugyebár mindenki volt már úgy, hogy a vizeletével problémája, vagy épp a veséjével. Na most nálam ez nagyon gyakori volt, és erős is volt. És a kezelő orvosom, ő mindig kezelte is ezt a helyzetet gyógyszerokkal. De viszont rendszeresen visszatérő voltak ezek a dolgok. Aztán csináltak egy vizeletvizsgálatot, az nem mutatott ki semmit, és akkor múlt héten annyira fájt már a vesém, hogy ott a hátulsó sorban már több nőtestvért is megkértem, hogy nem lenne náluk fájdalomcsillapító, mert szinte jajgatni tudtam volna, annyira fájt a vesém, és akkor hát így elment a dolog, vagyis hát próbáltam visszatartani, és akkor alkalom után felöltöztünk, mentünk volna haza, és akkor a szívem azt mondta, hogy jöjjünk vissza, és akkor megkérjük a vezetőket, hogy imádkozzanak értem. És akkor imádkoztak értem három vezető, és akkor olyan jó volt, olyan jó érzést töltött el, hogy mind a három vezetőnél mást éreztem, és annyira más dolog volt ez az én számomra, hogy 20 év alatt nem is éreztem ilyet. Igen, Göncz Zsoltira éreztem azt, hogy elkezd mozogni az egész hátrészem, és vele együtt a vesetájékon, illetve az egész hátrész. Annyira le voltam már izzadva, hogy levegőt alig bírtam venni, de éreztem azt, hogy elkezd mozogni. Annyira mozgott, hogy mondom, én még ilyet nem éreztem, hogy ennyire mozog a testrésze az embernek ima közben. Aztán este Zsoltinál annyira jó volt, hogy éreztem azt, hogy olyan volt, mintha érezte volna azt, amit én érzek. Azokat a dolgokat, illetve azt a fájdalmat. Aztán Kispál Zsoltinál éreztem azt, hogy amikor azt mondta, hogy volt egy olyan dolog, ami úgy jött neki, hogy kérte a Jézus nevét. És éreztem Kispál Zsoltinál, hogy amikor ezt kimondta, hogy Jézus neve, akkor mintha inkább már fáztam volna, nem hogy melegem lett volna, hanem inkább fáztam, és éreztem azt a megnyugvást. És eltűnt a fájdalom. Mentünk hazafele a Feriékhez, és egyre jobban nem érzem, hogy fáj. Annyira nem éreztem, hogy kerestem hogy a helyzetet, hogy most mi van. És tényleg annyira jó az Úr. Engem többször megmentett már az Úr dolgokból, de ennyire még nem mutatta meg rajtam azt, ezt csak most úgy mondom, hogy különböző vezetők által és különböző dolgokat érezzen az ember. Szóval annyira jó volt, hogy Isten éreztette velem is azt, hogy ő jön, és akkor elkezd munkálkodni. Mozgott, annyira mozgott a hátam, hogy... mint aki csiklandozna. Úgyhogy, igen, és nagy forróságot éreztem. Igen, és utána hétfőn vagy kedden kellett, hétfőn mentem vissza a kezelőorvosomhoz. Nem mondtam neki, hogy már nem fáj, mert ugye vissza kellett menni. És akkor mondta azt, hogy na jó, itt a papír, menjen ki, és akkor csinálnak egy gyors ultrahangot. De mondom, doktor úr, nem előjegyzés kéne, vagy valami hasonló? Mire ő nem, menjen ki. Kimentem, és akkor azt mondta nekem az orvos odabent, hogy hát itt nincsen már semmi baj. Ha volt is, nincsen. Viszem vissza a kezelő orvosnak a papíromat,
És akkor mondja azt, hogy hogy lehet az, hogy múlt hét pénteken még annyira fájt, hogy szinte, ha lehetett volna, sikítottam volna, hétfőre már nincs semmi bajom. Úgyhogy azt nem mondtam el neki a dolgokat, mert... Igen. Úgyhogy ennyit szerettem volna mondani. Igen. Igen. Éreztem azt, hogy ezt el kéne mondanom, ez még tavalyról van. De úgy néz ki, hogy valahogy nem nyugszik ez bennem, úgyhogy elmondom. Valahogy próbáljátok ezt úgy felfogni, hogy jó legyen a dolog. Igen. Ugye mi nők vagyunk. Nekünk van egy bizonyos... Nem mindenki. Nem mindenkire gondoltam, hanem csak a nőkre. Nekünk nőknek van egy olyan adottságunk, amit Isten adott. Ez úgy mond, ugye a... Hát ugye mi nők nem bónánk, nem tudna kiszülni helyettünk. Igen. És ez... Igen, ez egészségi módon... Ez a dolog, ez a női dolog egészségi módon nekem ez veszélyessé vált. Annyira veszélyessé vált, hogy a védőnőmmel felvettem a kapcsolatot, és ugye eljött a negyedik, majd az ötödik nap, és túl erősebb volt, mint aminek kellett volna. A hatodik nap felhívott a védőnőm, hogy mi a helyzet. Elmondtam neki, és azt mondta, hogy azonnali mentőt kérünk, és akkor kértük a mentőt, nem kellett egy 3 perc, és már kint is volt a mentő. Befektettek a mentőbe, és nem nagyon emlékszek a dolgokra, mert már szédelettem, ugye, meg hát na, a félelem is volt bennem. Befektettek a mentőbe, és akkor tettek rám ilyen kütyüket, szóval tele voltam már a mentőbe ilyen kütyükkel, nem tudom, mik voltak azok. És egyszer mondja a mentős, nem, igen, jött velem a lányom a kocsiba, és ránézett a mentős, és akkor mondta a mentős neki, hogy szinte másodpercek telnek el a vérnyomásom között, és mire én, körülbelül mennyi? Mire ő azt mondta, figyeljen ide, azt mondja, most 190, és akkor azt mondja, 1 perc nem telik el, nem egy 40-re. Mire én mondom, ezt érzem, mert mondom, szédülök nagyon. Jó, és akkor már gyorsabban ment egy kicsit az autó velem, és akkor beértünk Egerbe, ott szinte mint akit már vártak, ugye, bevittek toló ágyon, bevittek a kezelőbe, és rám néz a doktor úr, elmondtam neki dolgokat, ezt most nem mondom el, elmondtam neki dolgokat, mire ő rám néz, és azt mondja, hogy maga nem volt terhes, de még csak meg sem vizsgált, mire én, doktor úr, biztos vagyok benne, hogy nem. Jó, elteltek a dolgok, gyorsan vizsgálat, meg minden, abba hagyta a vizsgálatot, mondta, hogy üljön le, és akkor újra megkérdezte, biztos, hogy nem volt terhes, mire én, biztos vagyok benne, hogy nem, és akkor ránézett az asszisztensnőre, és akkor csak annyit mondott neki, hogy azonnali osztályra tesszük fel a hölgyet. Felvitt az osztályra az asszisztensnő, és akkor ott is már szinte vártak. Felkerültem az osztályra, ott már tényleg nagyon szédelektem már, féltem is. Felkerültem, ott szintén megint egy ilyen kütyük jöttek rám, teljes mértékben, és akkor mondta a doktor úr, hogy maga most marad, vagyis bent kellett maradnom,
De olyan ideges voltam, hogy a lányom meg ott van kint, és nem tud semmiről semmit, és akkor szóltam az egyik nővérnek, hogy szóljon már ki a lányomnak, hogy mi a helyzet. Igen, ám csak, hogy mire kiszólt volna, addigra már én kint voltam a lányomnál, és visszamentem, és az volt a helyzet az egészben, hogy már csoda asszonynak hívtak odafent, azon kezdem, és akkor mondták, hogy na, teljes vérkép, mint akit már készítettek a műtőbe. És akkor már ugye már este volt, és akkor mondták, hogy nem szabad enni, nem szabad inni, ugye ez a műtétekhez kell. Jó, nem ittam, nem ettem, nem tudom miért, de egész éjjel úgy tudtam aludni, mint aki még soha nem aludt olyan jót. Reggel felébredtem, és akkor mondták, hogy csoda asszony, jöjjön, mert megyünk az útra, mert már megjött a véreredménye, és akkor intézzük a dolgát, vagyis a helyzetét. Mármint gondolom, hogy a műtét. És akkor jó, levittek az útrahangra. Nagyon aranyos doktornő volt, amúgy mindegyik velem nagyon kedves volt és rendes. És mondta a doktornő, hogy nyugodjon meg, feküdjön le, csinálunk egy nagy útrahangot. Mire én? Jó, persze, rendben van. És már mindenem remegett, azt mondta, próbáljon már megnyugodni. Megnyugodtam valahogy. És akkor elkezd útrahangozni, ja igen, arról azt még elmondom, hogy nem csak ő volt egyedül bent, hanem még két orvos volt vele együtt, akik engem ugye kézbe vettek, és akkor azt mondja, hogy feküdjön le, és akkor elkezd vizsgálni meg minden, mire ő szintén ő is maga nem volt állapotos, hanem doktornő biztos, hogy nem volt állapotos. És akkor mondja, hogy odaszól az egyik doktornő a másiknak, azt mondja, vigyük fel már, mint a műtőbe. Azt mondja, és akkor azt mondta, hogy hát hova akarják maguk hazavinni, hát haza kell küldeni, nem a műtőbe. És akkor olyan jó volt, hogy akkor mondta a doktornő, hogy őt nem a műtőbe kell vinni, hanem haza kell küldeni. És akkor rögtön mondták, hogy itt vannak a papírok, és tessék elhagyni a szobáját. Annyira jó volt, hogy Isten mindig bármilyen problémában benne van az ember, bármilyen helyzetbe is, bármilyen veszélybe is, még ha a legmélyén benne vagy, még akkor is ki tud hozni ezt. Én tapasztaltam, és nem egyszer, hanem többször, hogy akár mi benne vagyunk, ő ki fog hozni belőle. És tényleg olyan jó érzés volt, az is más, csak az volt jó érzés, hogy csodaasszonynak neveztek el. Úgyhogy ennyi. Igen, a három dolog miatt kerültem be, mert ugye nekem 18 évig spirálom is volt, akkor kiderült, hogy valójában igenis vetélésem is volt, és akkor ugye már akkor is belejátszott. Szóval ez a három egyszerre volt, és azért volt olyan nagy veszélye a helyzetnek, úgyhogy persze orvosi segítséggel, igen. Úgyhogy ennyit szerettem volna. Igen. Amen. Hála Istennek, csak kellett azért, a csoda mellett is kellett azért orvosi beavatkozás, de nyilvánvaló dolog az, hogy Isten tudja használni az orvosokat is. Hála Istennek, hogy ez egyszer Panna mondja, hogy nagy fájdalmai voltak, nekem ilyeneket nem mondod a haza. Kérdelem, mondja nekem, hogy fáj egy kicsit, ez fáj egy kicsit, és akkor én úgy vagyok vele, hogy majd meggyógyulsz. Hát értetek, mint férként, vagy mint gyülekezet egyik kis vezetőként, vagy valami hasonló. Én nem nagyon foglalkozok ilyenekkel, mert de mondja, hogy mi, de az olyan nem mondja. És az volt a jó az egészben, csodálatos egészben, jó, hogy mondja, vagy nem jó, hogy mondja. Szóval az volt a jó az egészben, múlt héten én azt láttam benne, nagyon-nagyon áldás, hogy teljesen Jakab a levele szerint, hogy hívjátok gyülekezetnek a véneit, és imádkozzanak a betegért, és annyira jó áldás volt, hogy én kimerem jelenteni
mindenki előtt, hogy hála Istennek, hogy lassan már több mint 20 éve ismerem a vezetőséget, és én kimerem jelenteni azt, hogy ha nekem is valami problémám volna, biztos, hogy vagy van, vagy lesz, oda fog menni a vezetőséghez. Tudjátok miért? Lehet, hogy most jönne, nagyon messziről jönne egy nagy evangélista, és nem ismerem. És nem bántok senkit. Se evangélistát, se prédikációt, se apostolt, senkit nem bántok. Lehet, hogy nem mernék hozzá oda menni. De ezek az emberekhez, bár akármikor, oda megyek merni, és azt mondanak, hogy imádkozz érte. Tudjátok miért? Mert ismerem őket. Dicsőség Istennek. Amen.